Szóval ami betanulható internetes munka, és azért úgy hoz pénzt. Szóval nem ez a egy hónapig non-stop szinte 20 órát ott ülsz a gép előtt, hogy potyogjanak a 0,0000001 dollárok, azt akkor havonta 20 000 keresel. Ez elég bizalmas dolog. A lényeg az, hogy ha valaki tudna ilyet, akkor hát csúnyán mondva, hát ez nem ilyen zsarolás, de akkor tudnék maradni a YouTube-on. Ellenkező esetben nem maradok. De viszont nem is... De mindegy, ez... YouTube-on miért nem lehet bármit mondani, már a faszom ki van ezzel. Az a lényeg, hogy aki tud ilyen netes melót, vagy bármi ilyesmi, az e-mailt dobjon már rám úgy, hogy videóban. Ezt gondolom megérthető, mert most mi van, egy 8 éves nyíregyházi kis troll kölyök nekem odaír valamit, hogy szia, én tudok, és akkor mondd el, hogy mi van, és akkor kiszedi belőlem a dolgokat, amit a neten nem mertem elmondani. Egy felnőtt ember, meg gondolom szarik ebbe, ugye mobilon megnyitod az e-mailt, ott a kamerajel. Lehet üzenni. Mondod, stop, azt így átküldi. Szóval egy kicsit így mutatkozz be, hogy szia Peti, én itt lakok, ott lakok, ennyi éves vagyok, én tudok ilyet, én ezt meg ezt csinálom, vagy mit tudom, ismerősöm ezt csinálja, vagy öcsém ezt csinálja, vagy bátyám ezt csinálja, van ilyen lehetőség, ezzel ő 60 000 keres, nem sok havonta, de legalább otthon, meg na,